A Keszthelyen a főtér felől, a Kossuth Lajos utca irányába sétálunk, a helyőrségi művelődési otthon oldalán egy emléktábla látható. A 110 éve született Szabó János katona-vívómester ki is volt valójában? Sportoló? Katona? Edző? Vívómester? Ezekre a kérdésekre keressük a választ utazásunk során, mely sem térben, sem időben nem lesz rövid. Vágjunk bele! Szabó János 1907. március 17-én született Kemenes-Szentpéteren. Szabó János uradalmi kocsis és kövi emerencia gyermekeként. Egyedüli gyermek, bár volt egy bátyja meg egy nővére édesanyja előző házasságából. Az elemi iskolát Vasszécsényen végzi a nagybátyja jóvoltából, mivel szüleinek nincs pénze beiskolázásra. A nagybácsi halála után szeretne tovább tanulni, ezért árvaházba kerül Szombathelyen, mivel csak így van rá mód, hogy álma valóra válhasson. ...1919-ben a Vörös Hadseregbe is jelentkezik, mivel direktóriumi elnök, de fiatal kora miatt nem lehet még katona. 1922-ben édesapja elhalálozik, így édesanyja támasz nélkül marad. A 4 elemi, 2 gimnázium és 2 kereskedelmi iskolaév elvégzése közben éri el első sportsikerét, mint vívó Szombathelyen. Kardverseny nyer. A tanulást hamar felváltja a munka, hiszen kocsisként, majd mezőgazdasági és húsipari munkásként keresi meg a napi vetevőt. A katonaságról nem mond le, hiszen 1924-ben jelentkezik önkéntesnek, és be is sorozzák tüzérnek, majd lövegirányzónak a szombathelyi 3. tüzérosztályhoz. 1924 és 29 között nyaranta a hajmáskéri tüzériskolában szerez magasabb szintű képesítést. 1932-ben Nyíregyházára kerül a 22. tábori tüzérosztályhoz, majd ugyanebben az évben már mint szakaszvezető végzi el a sportoktatói tanfolyamot Borsodi László fővívómester irányítása alatt. Később kiváló vívómesteri munkája során és a vívásban nyújtott különös tudása és képessége során visszavezénylik őt 32-33-ban az akkor már Magyar Királyi Honvéd Toldy Miklós Sporttanár és Vívómesterképző Intézetbe, ahol újra Borsodi keze alá kerül, de már egy sokkal mélyebb, és sokkal komolyabb tudásra szertéve tanulja az igazi magyar kardvívást, amit nem győzök eléggé hangsúlyozni, a géniusztól. Borsoditól azonban Szabó János sokkal több mindent kapott, mint csak ezt a fantasztikus vívó kultúrát és vívó tudást, a úgynevezett honvéd vívómesterek magyar kardvívó stílusát. Borsodi Lászlótól hazaszeretetet, nemzettudatot, magyarságot, önazonosságot és sok minden mást is kapott. Szabó János életútjának tulajdonképpen minden csomópontján és minden mozzanatánál tetten érhető Borsodi Lászlónak ez a rendkívül fontos tanítása, ami tulajdonképpen az igazi magyar kardvívás szellemisége is, és ami tulajdonképpen olyan szinten átjutotta Szabó Jánost, hogy akár vívómesterként, akár az 56-os szabadságharc hőseként, akár II. Világháborús katonaként, ez mind az életének minden fontos fordulópontján Borsodi mester tanítását követte, és tulajdonképpen az egyik örökösének nevezhetjük a Borsodi iskolának. Segédoktatói végzettséget szerez, ezután ismét előző egységéhez kerül, és szépen halad a ranglétrán. Kiképző őrmester, törzsőrmester, majd főtörzsőrmester. Már ebben az évben arról számol be a Nyírvidék, hogy az NTV-je katonavívómestert kapott Szabó János személyében. A 34-35-ös évfolyamon végzi a csapat tiszthelyettesi iskolát a Kinizsi Pálban, Jutason. A következő évben már Nyíregyháza és Kisvárda vívói közül a nyíregyiek bizonyulnak jobbnak. Ugyanebben az évben már egy fővárosi egyesület 2 csapata ellen is kiállnak, ahol első helyezést érik el. Itt Szabó János vívó akadémiát mutat be. 36-ban Bújközségben szerepel az NTV-je, ahol a tűzmester nagyon szép vívó mérkőzéseket vív ellenfeleivel.
Mindeközben nőül veszi Bede Gizella tanársegéret, aki 1936-ban egy leánygyermekkel ajándékozza meg, akinek a Márta nevet adják. 37-ben a nyíltvidéki vívóversenyt az ő tanítványai nyerik meg, a Békesi Béla vívóklubot megelőzve. Azért Szabó Jánosnak sem kellett egy kis leleményességért a szomszédba menni, ahogy azt a következő történet is bizonyítja. Vidéken, mivel hogy hát nem olyan rengeteg vívómester volt akkor sem, ha mégis valamelyik vidéki úriember összetűzésbe keverült egy másikkal, a felkészítőt kerestek, azaz paukmestert. Hát a Szabó János vidéken tartózkodott sokat, és vállalt ilyen paukmeisterséget. Előfordult, hogy egyik alkalommal azon a környéken egyedül ő volt paukmeister. A két ellenfelet felkészíteni tilos volt. Hát 200 pöngő az 200 pöngő, mind a kétféle részéről. János bevállalta, de olyan trükkel, hogy az egyik urat arra kapacitálta a gyakorlás közben, hogy nagyságos uram, ne törődjön semmivel, csak a másiknak csak a fejére vágjon. Nem történik magával semmi, csak üsse, vágja a fejét. A másikat is paukolta, annak pedig azt mondta, nagyságos úr, minden rendben van, csak egy dolgot tegyen, maga minden körülmények között védje a fejét. Hát a két úriember nekiállt és párbajozott, és végkimerüléssel hagyták abba, egyik se kapott sérülést, mert egyik csak fejet vágott, a másik pedig csak fejet védett. És miután végkimerültek, abba hagytak, kibékültek, elmentek, és János szerint tisztességgel leitták magukat. 1942-ben már beszorul a laktanya falai közé, már csak katonákat oktat, de polgári foglalkozásúak is részt vehetnek az újonnan megalakult honvédtiszti vívóegylet foglalkozásain. 43-ban a hadsereg országos összetett versenyén 8. helyezést ér el párbajtőrben. A kerületi bajnokságot több ízben megnyerik tanítványai. 44-ben több másod- és harmadosztály versenyen is részt vesz szép helyezéseket elérve, sőt az egyiket meg is nyeri. Ugyanebben az évben a szatmárnémeti középiskolák vívóversenyén elnöki teendőket lát el, mint a környék szaktekintélye a vívósportban. Mikor 44-ben áttelepítik az egységét Sopronba, akkor a német kiürítési parancsnak nem tesz eleget, sőt a németekkel szembeni ellenállásra buzdít, de fegyverek híján ez nem valósítható meg. Légitámadások idején több ízben neki köszönhető, hogy emberéletben nem esik jelentős kár. 45-ben Győr bombázásakor megsebesül. Ugyanebben az évben hadnagyi rangot kap. Az oroszok előtt teszi le a fegyvert, majd 2 éven át eszi a hadifogság keserű kenyerét. A szovjet hadifogságban a mezőgazdaságban dolgozik. Ott a friss tejet nagy lapos tálban, kemence füstös melege részében altatják meg, és ez ad neki megfelelő és finom táplálékot, mint egy a túlélést jelentve. A hadifogságban 2 hónapos antifasiszta átképző tanfolyamon vesz részt. Hazatérte után alkalmi napszámos munkákból él, majd árukihordó és írnok a személyügyi osztályon. Mint sok más hasonszőrű társai, így a hadifogság alatt neki is megromlik a házassága. El is válik feleségétől 1947-ben. Ismét jelentkezik a hadseregbe, ahol 1948-ban főhadnaggyá léptetik elő. A néphadseregbe jelentkezésekor is kihangsúlyozza, hogy mint sportiszt tudná a legjobban kamatoztatni tudását. Azon belül is a kardvívásban, de más sportágban is megállja helyét, de elternyősökhöz is szívesen kerülne. Ugyanebben az évben, mint létszám felettit, elbocsátják a hadsereg kötelékéből, azonban 49-ben már esküdt tesz a népköztársaságra. 51-ben a kiegészítő parancsnokságon nem elégedettek a munkájával, mert hátráltatja az adminisztrációt. Személyi lapján a következő szerepel. Nem tud és nem akar az új rendszer katonai részébe beilleszkedni. Nem hajlandó tanulmányozni a szovjet katonai és szervezeti módszereket. Beszédében igen, de tetteiben nem híve az új rendszernek. Nehezen nevelhető, állandó ellenőrzésre szorul. Már javasolják a hadseregből való elbocsátásra. 52-ben egy katonai nyilvántartás ellenőrzése során nem tárja fel a hiányosságokat, szabotál, ezért megfenyítik. Majd tartalékos állományba kerül.
Nyugdíjazása után, mint vasúti dolgozó keresi kenyerét, de Szolnokon segít a Vasutas Egyesület vívó szakosztályának újjászervezésében, versenyzők képzésében, sőt, mint versenyző is kardot ragad, és a többi öreg vívóval helytáll a területi és országos versenyeken. Az országos vidéki versenyen 3. helyen végeznek. 1954-ben alakul meg a kisújszállási lokomotív vívó szakosztály Szabó János vezetésével, ahol a megfogyatkozott létszámot sikerül feltornázni, de a felszerelés hiányosságai nehéz kezdetet jósolnak. Aktiválja a már nem versenyző vívókat, és kezdenek jönni az eredmények is. Hamarosan országos 2., 3. osztályú ifjúsági törvívó versenyeket is rendeznek. Sajnos nehezen talál egyesületet a vívó szakosztály, folyamatosan a lét-nem lét határán egyensúlyoznak. A hagyományosan megrendezésre kerülő nagykunviadalon mindhárom fegyvernemben bajnok lesz, sőt ökölvívásban, nehéz súlyban a 2. helyen végez. 55-ben a vasútnál dolgozik, mint lakatos, és az elbírálási lapján az szerepel, hogy szívesen végezel bármilyen munkát, sőt társadalmi munkából is kiveszi a részét, a sportterületén pedig, mint edző, szép sikereket ér el. 1956-ban a forradalmi hangulat kisújszállást is eléri, ahol a forradalmi tanács megalakulásakor önként ajánlja fel a jegyzőkönyvek vezetését. Később összekötő tiszt és hírszerzői feladatokkal is ellátják katonai múltja miatt. A forradalom leverésekor ő semmisíti meg a jegyzőkönyveket. 58-ban a tiszti rangját igen, de a nyugdíját nem vonják meg. Hamarosan Keszthelyen látjuk viszont második feleségével, Széplaki Gizellával. Nedeczky László hívására, ami kapura jön, hogy megússza a forradalmi tevékenysége miatti megtorlást, Keszthelyre költözik, ahol átveszi a vívóklub irányítását Fejér Józseftől. A János bácsi bennünket meglátott, a keszthelyi csapatot, egy nagyon lelkes társaság volt, egy ilyen területi országos, illetve hát országos verseny volt ez, Fehérváron, és megkérdezte a Nedeczky nevezetű akkori vívó szakosztály, országos szakosztálynak a vezetőjét, ha igaz, a vasutasoknak volt, vasutas egyletnek volt ő a pártfogója, vagy elnöke, kik ezek a gyerekek? És akkor mondta János bácsinak, hogy hát ezek a keszthelyi gyerekek, de azt mondja, nagyon ügyesek. Ha ezek itt lennének Pesten, akkor biztos jó versenyzők lehetnének országos szinten is, tudnánk velük foglalkozni. Hát ki foglalkozik velük Keszthelyen? Testnevelő tanáruk. Régi vívómester volt, tehát tehetséges, nagyon katonás és nagyon, hogy mondjam, rendkívüli intelligens, aranyos és nagyon jól vívó volt ő maga, és kardozó volt. Mi ugye lányok természetesen tőröztünk, a fiúk között voltak kardozók, tőrözők, úgyhogy meg volt a csapatunk. Na most a János bácsi akkor azt mondta, nem tudná elhozni bennünket, engem Nedeczky, nem tudna elhozni bennünket ide Keszthelyre, hogy megismerjem közelebbről ezt a vívó társaságot. És akkor minden további nélkül a Nedeczky ide transzporálta a János bácsit. Majd kis idővel később Tapolcán is vívást oktat. Valamikor még az általános iskolás időben, hát ez 1958-59 is beleesett természetesen. Ebben az időben az egyik osztálytársam, napközi otthonos osztálytársam, jobb híján egy orgonággal, mivel vívtunk, elverte jól a kezemet, és kiderült, hogy ő vívni jár. Ennek következtében mondta, hogy hát én is menjek. Hát mondom, rendben megyek, és itt találkoztam először Szabó János bácsival, akire a mai napig is nagy tisztelettel gondolok. Nagyon sok mindent tanultam, tanított, és hogy az életpályám így alakult, a hivatásom, ebben neki nagy szerepe volt. Az edzések helyszínei változóak voltak, így a MÁV Tiac klubhelysége, majd az 1-es számú általános iskola tornaterme. 1958-ban kerültem kapcsolatban a keszthelyi vívó szakosztállyal, és ha emlékezetem nem csal, abban az évben indult el a vívás Keszthelyen valamikor a tél folyamán, és hát másodikas kissrác voltam, és
szüleimmel sétáltunk a főutcán, és ugye a Tiszti Klubnak az alagsorában volt az edzőterem, és viszonylag ilyen nagyobb pinceablakok, vagy alapsori ablakok vannak, tehát le lehetett látni az edzőterembe, és ott én rácsodálkoztam a vívókra, de ment a alakízás és a bemelegítő gyakorlatok, és akkor atyámnak mondtam, hogy ezt én is szívesen csinálnám, és ugye, mint kisfiú, hát imádtunk harcost játszani, egymást fakardokkal csípeltük az udvarba és az utcán, és hát atyám a bátyámmal együtt beíratott bennünket a Vívó klubban, tehát valamikor ilyen 58 tavaszán kezdtünk el rendszeresen járni, és hát akkor találkoztam először Szabó János bácsival. Régi típusú kardok, még a szertárban a 900-as évek elejéről párbajtőr kardok is voltak, és hát időnként azzal ment a gyakorlatozás, ugye saját fegyverünk nem volt abban az időben még, tehát a szertár szekrényében bent volt 25-30 kard, kinek ami jutott, azzal vívott. Ugye én kezdettől kardozni tanultam, és hát a kemény fegyelem, amit a János bácsi tartott az edzéseken, ugye ez egyrészt nagyon jó volt arra, hogy a fizikai felkészültségünkhöz hozzájárult, de volt egy hihetetlen kemény, de mégis humánus katonás tartása, ami hát sok szempontból ilyen fölnövekvő gyerekeknek, hisz az idősebbek ugye már gimnazisták voltak a szakosztályban akkor, tehát sok szempontból példaképünk volt. Harmadikas gimis voltam, amikor a gimnáziumban megkértek, hogy csináljak egyik terembe egy kis kiállítást a gyűjteményemből. Hát volt akkor egy ilyen 15-20 darab fegyverem, és a János bácsitól elkértem, hogy mondom, János bácsi, lenne egy nagy kérésem. Mondom, erre a egy-két napos kiállításra hadd kapjam kölcsön a falon, vívóterem falán lévő díszkardot, és akkor odaadta neki a János bácsi, és akkor vége volt a kiállításnak, azt mondta, tudod fiam, azt mondta, legyen a tiéd ez a kard. És ez a kard azóta is, hát 50 éve őrzöm, bent van a fegyvergyűjteményem egyik féltve őrzött darabjaként a gyűjteményembe. 58-ban és 59-ben a megyei vívóbajnokságon már felnőtt, serdülő és úttörő korosztályban is jól szerepelnek vívói, sőt Vindis Mária, Szabó László bajnok lesz. Vindis többször is megyei és vidéki országos bajnok, és az országos versenyeken is dobogós helyezéseket ér el. 59-ben a Keszthelyi Valda János Gimnázium csapat második helyezést ér el a megyei középiskolás vívóbajnokságon. 62-ben viszont már megnyerik az országos versenyt. Szabó János több versenyt is elhoz Keszthelyre, hogy minél többen és többször versenyezhessenek tanítványai közül, sőt 67-ben Keszthelyre hozza a dunántúli kiválasztóversenyt is. Tanítványai sorban szerzik meg a minősítéseket, sőt vannak, akik egy év alatt 2 osztályt is feljebb lépnek. 59-ben megyei ifjúsági bajnok női törben Németh Éva Tapolcáról, aki fiatalkora ellenére több versenyen is az élen végez, sokszor szinte veretlenül. 14 évesen már megnyeri a vidéki ifjúsági bajnokságot törben. 1959-ben megalakítja Nagykanizsán az NVTL vívó szakosztályát, majd elkezdi a taktoborzást. 1959 őszén barátommal sétáltunk Nagykanizsán, akkor még Sztálin úton, és az építő kultúrotthona előtt elmenve az ajtaján egy vívó toborzó plakátot vettünk észre, melyben invitálja a város fiatalságát a vívóiskolába. Ott a helyszínen döntöttünk és bementünk. Az előtérben ült természetesen egy pult előtt, egy őszülő úriember. Bemutatkoztunk és mondtuk, hogy olvastuk és szeretnénk beiratkozni. Az úriember Szabó János vívómester volt. Fölírt bennünket, máig emlékszem, engem 36-nak írt fel.
Az első edzések Nagykanizsán az Ady úti, akkor városháza alatti olajos padlós egy nagyobb teremben voltak, és ott jött össze hetente egy alkalommal az a fiatal gárda, aki később alkotta a Nagykanizsa vívásának az első magját. Mivel hogy az a terem alkalmatlan volt a lényeges vívóedzésekre, az akkor úgy hívott iskolában, hogy Kun Béla iskola, egy tornatermet bérelt az Egyesület, és ott kezdtük el a vívóedzéseket. Következő évben már versenyen vesznek részt tanítványai, majd néhányan harmad- és ifjúsági minősítést szereznek. Az évek során több versenyt, házi bajnokságot is szerveznek a városban, egyrészt a vívósport népszerűsítése, másrészt a versenyzők tapasztalatszerzése okán. A vívásban régen és ma is fontos, hogy megfelelő védőfelszerelést használjunk, hiszen annak hiánya nagyon komoly következményekkel járhat. Halálos baleset történik a vívóedzésen Nagykanizsán, ami visszaveti a létszámot és a lelkesedést egyaránt, de ebből is kilábal a szakosztály, és újult erővel dolgoznak a sikerekért. Vívói közül kiemelkednek Felde, Perlaki, Kis, Csikós, akik hamarosan több versenyen is az első három közé verekszik magukat, egyéniben és csapatban is. 68-ban Zalaegerszegen vívószakosztályt indít Csikós, aki ezzel hosszabb szünet után újjáéleszti a városban a vívósportot. Közben Kis segédedző és intéző lesz az NVTN-nél. Sőt, János bácsi nyugdíjba vonulása után az edzői feladatokat is ő látja el. Több helyi versenyzője szép országos sikert ér el, bajnokságot nyer, sőt néhányan budapesti szakosztályokhoz kerülnek, és a nemzetközi páston is megállják a helyüket. 1958-ban kezdtem el vívni, itt kezdtem a Szabó János mesternél. Nem a vívás érdekelt először, hanem ennek a vívás, az oktatásnak a helye az a Tisztiház alagsorában volt, és onnél bekandikáltunk, és láttam, hogy milyen tehetséges gyerekek vannak ott. Mondom, én is elmegyek és megpróbálom a vívást. Az lett belőle, hogy valóban jelentkeztem a Szabó János bácsinál, aki bizonyos taktikai elemekkel kezdett velem foglalkozni, és azt mondta, hogy elvállal minden további nélkül járatok én is vívni. Így rendszeresen jártam edzésre, egy héten 3-szor, tartotta az edzéseket itt Keszthelyen, és első év után, miután már megvolt a minősítésünk, képesítési minősítés, akkor tudtunk elkezdeni versenyezni, és onnét jártunk vele versenyre. Egy nagyon kemény ember volt, nagyon határozott és nagyon fegyelemre tanította a gyerekeket. Velem sem és senkivel sem tett különbséget, nem helyezett senkit senki elé, mindenki egyforma volt nála. A későbbiek folyamán, amikor már kidomborodtak a különbségek, akkor is ugyanúgy foglalkozott a tehetségtelenebb gyerekekkel, mint ahogy foglalkozott velünk, akik már eredményesebbek voltunk. Nagyon szorgalmas volt, sokat foglalkozott velünk, még azt is megcsinálta, hogy esténként, mivel még Keszthelynek a másik felén a kastélynál, illetve volt, aki a kastély után is lakott, a Marton Pisti, elkísért bennünket haza, mert 9 órakor volt vége az edzésnek. Délután 5 órakor kezdődött, és este 9-kor ne kóboroljunk az utcán, eljött velünk, és mindig haza is kísért bennünket. Marton István, Vida János és Szabó László Keszthelyről és Tapolcáról később az Újpest vívóiként sok bajnokságot nyernek törben, csapatban, Marton egyéniben is. Marton Münchenben olimpiai 4. helyezést ér el csapatban. Később ő is vívóedzőként dolgozik, először Magyarországon, majd később az USA-ban. Szabó László nagy reménységként indul, hiszen több megyei bajnokságon is az élen végez, és 14 évesen már az ifi válogatott kerettagja, majd 16 évesen már vidéki bajnokságot nyer törben, később ifjúsági VB-n bronzérmes lesz.
Vida János törben és kardban is remekül szerepel megyei és országos versenyeken, sőt, ő a válogatott keret tagja is lesz kardban, igaz, már az Újpest Dózsa színeiben. A Veszprém megyei válogatott keretet több alkalommal is túlnyomó részt keszthelyi és tapolcai vívók adják, akik hozzájárulnak a bajnokságok megnyeréséhez, dobogós helyezéséhez. Marton István. János bácsi vívás szeretetet és győzni akarást is tanított nekünk a technika és taktika mellett. Nagyszerűen fogta össze a fiatal csapatot, minden erejével népszerűsítette a vívást és munkássága példaértékű. Főleg az utánpótlás oktatása terén alkot nagyot, több alkalommal részt vesz az országos úttörő-vívó táborokban, mint edző. Sokszor vívó szakosztályainak léte hajszálon függ, az edzői fizetés rendszeresen késik, sokszor teremproblémákkal küzdenek, de mégis töretlen lelkesedéssel edzi, neveli a fiatalokat. Ez hát a Bala Balaton, a Bala Balaton, a Bala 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 Balaton. Nyaranta úszni tanítja a Balatonban a gyerekeket, a saját fejlesztési úszókosárban, úszómesterként alkalmazzák is. Ebben az időben egy középiskolás fiút megment a vízbefullástól, amiért a szülők levélben fejezik ki köszönetüket. 1970-ben nyugdíjba vonul. Keszthelyen telepszik le, de felesége nyugdíjazása után visszatelepülnek az Alföldre, Kisújszálásra, ahol nem hagyja nyugodni vére, ismét kardot ragad, és vívásra oktatja a fiatalokat a környéken. Hamarosan segít a mélyponton lévő Szolnok megyei vívószövetség fellendítésében. Kisújszáláson újraindítja a vívó szakosztályt, ahová rengeteg gyerek jelentkezik. Igyekszik reaktiválni a régi vívókat is. Nyaranta a strandon úszásoktatással is foglalkoztatja a fiatalabb nemzedéket. Sajnos felszerelés és teremhiánnyal küszködnek, de nem adja fel az idős mester. 79-ben Karcagon is nagy sikerű bemutatót tart, és sokan jelentkeznek az új sportkörbe. 81-ben a Szolnoki Városi Egyéni Úttörő Bajnokságon a karcagi és kisújszállási tanítványok kardban tarolnak. Ugyanebben az évben a nagykanizsai versenyen emlékplakettet kap az NTE vívó szakosztály megalapításáért. A következő évben már negyedosztály országos kardvívó versenyt rendez a kisújszállási MÁV egyetértés. 84-ben a megyei úttörő olimpián második helyen végez a kisújszállási iskola csapata. Még ez év végén az országos vidéki úttörő csapatbajnokságon a kisújszállásiak hozzák el a kardban az első helyezést. 1985 év elején a 78 éves veterán jó példát mutatva elindul a felnőtt megyei egyéni vívóbajnokságon, és szoros asszókat vív egy fiatalabb mesterrel. Hamarosan megyei szakszövetség jön létre a vívóknál, melynek elnökségébe is beválasztják. Az ő nevéhez fűződik Kisújszállás első vívóbajnoksága is az év elején. 86-ban a Szolnoki Városi Úttörő Egyéni Bajnokságon meghívottként vesznek részt tanítványai, akik főleg kardban mutatnak nagy fejlődést. A megyei úttörő egyéni bajnokságon a kisújszállásiak kardban ismét kiemelkedően szerepelnek. 1986-ban bekövetkezett haláláig elévülhetetlen érdemeket szerez a gyerekek vívósport felé fordulásában. Végső nyugalomra felesége családjának sírjában talált a Sátoraljaújhelyi köztemetőben, ahol sokáig tábla is jelezte, milyen vívás szerető ember nyugszik itt. Az ő tiszteletére rendezett emlékverseny hosszú ideig a megye úttörő csapatbajnoksága volt. Egykori tanítványai az első versenyt meg is nyerték, és 3-szor annyi pontot gyűjtöttek, mint a második helyezett. A Nagykanizsán évente megrendezésre kerülő megyei verseny is hosszú ideig az ő nevét őrzi. Jó munkájáért megkapta a testnevelés és sportérdemes dolgozója, majd a kiváló munkáért kitüntetést, a Magyar Vívó Szövetségtől pedig a kiváló nevelőedző kitüntetés aranyfokozatát, amit Kárpáti Rudolf adott át neki személyesen a keszthelyi vívóteremben. 2017-ben Keszthelyen, majd 2019-ben Nagykanizsán is a volt tanítványok, a város vezetése és a Magyar Szabjavívó Iskola emléktáblát emel a mester tiszteletére. Azon kívül, hogy nagyon jó szervező volt, nagyon jól tudott bánni a gyerekekkel, fegyelmezte őket, magához tudta szólítani őket, úgyhogy ő neki egy 40 fős vívógárdája minden évben megvolt. Versenyzői voltak, és hát mondom, bajnokokat nevelt, megyei országos bajnokokat. Szabó János mindig azon volt, hogy a magyar vívást minden körülmények között
legmagasabb szintre emelje és szolgálja. Én szerintem, és így is cselekedett. A mai napig is a Balaton Vívó Klubnál tevékenykedem, a kicsik nevelésével, illetve a veteránoknak a gyámolításával. Mai napig is próbálok aktívan tevékenykedni, és mindazt a jót, azt az önzetlen segítséget és tanítást, amit kaptam az edzőmtől, Szabó János bácsitól, nagy tisztelettel próbálom megőrizni, és azt a mentális és fizikális lehetőséget átadni és biztosítani a jövendő generációnak. Kiváló munkabírású, robusztus ember volt, viseletében, magatartásában igaz magyar ember. Nagyon-nagyon odafigyelt ránk, de atyáskodva irányította kemény kézzel a csapatot. Szóval sok ilyen sportedzőt tudnék elképzelni a jövőre nézve, és a ifjúság nevelése szempontjából Zemlene közömbös. Most is a vívásban vagyok bent, most már ugyan a Bírák Bizottságának vagyok a tagja, vizsgáztatom a versenybírókat, és figyelem, hogy a pályájukat, és a vívástól nem szakadtam meg. Most is az olimpicinek hívott versenyeken én vagyok a főbíró, és ez a János bácsi által adott sporthoz való szeretetem az, ami még most is 70 év feletti korban is még tart. Nagy köszönettel tartozom neki, és az életemet nagyban befolyásolta az ő tevékenysége, hisz feladtam az előtti foglalkozásomat, és 1978-tól már mint főállású vívómester dolgoztam a klubnál. Én megköszönöm neki azt az emberi segítséget és tartást, amit a felén tett a Szabó János vívómester. Köszönöm szépen! Mert aki a kardot, mint ősi magyar fegyvert itthon jól forgatja, jó sportember, az annak idején a harcok mezején is megállja a helyét, és a babérkoszorú egy dicsőséges ágát fogja rátenni a Máriás lobogóra.